Vendégünk Vámos Erika műsorvezető, Szia, kéttestőr háziasszonya és a kéttestőr hatóanyag szakértője Szabó László. Üdvözöljük, szia Erika! Szóval, mi is ez az édes gyökér kivonat? Gyakorlatilag egy új flavonoid. Nagyon sokfajta flavonoidot ismerünk. A flavonoidok egyébként növényeknek az anyagcsere folyamat termékének az eredményei, másodlagos energiaraktárak. Rendkívül fontos tulajdonságuk, hogy többnyire antioxidáns jellegzetességből ismertük meg őket. Most viszont egyre több új speciális tulajdonságot mutatnak ki a kutatók. Így például ez a glabridin az elmúlt 12 évben, ez az anyag, ez a flavonoid az elmúlt 12 évben megmutatta, hogy számtalan külső és belső zsírt, tehát nem csak a bőrhöz kapcsolódó és a bőr alatti zsírokat, hanem a különféle szerveink, így a máj, a bél, az érrendszer külső-belső része, gyakorlatilag az itt lerakódó zsigeri zsírokat, azokat csökkentik. Erika, említettük, hogy egy forradalmian új fogyókúrás módszerről van szó. Miért is? Tehát mi a titka? Mitől olyan csodálatos ez? Hogyha úgy akarom elmagyarázni, hogy mindenki megértse, mert nekem is így sikerült először, nem ennyire bonyolultan, tulajdonképpen a hízásra hajlamosító gén mint egy kiiktatása, vagy annak a dominanciájának a gyengítése. Ez így nagyon sci-fi. Melyik az a gén? Van egy nagy géntérkép, minden gén felelős valamiért, már kimutatták, hogy mi az, ami a rákra való hajlamot például erősíti, és mondjuk van egy olyan gén is, ami mondjuk a hízásra való hajlamot jelenti. Tehát, hogyha kaptunk valamit a szülőktől, amit nem akartunk, hogy a hízásra hajlamossá váltunk, akkor ezt kiiktathatjuk, és bármit tehetünk? Mindannyian ismerünk olyan közeli ismerősünket, aki mondjuk meghet éjfélkor egy XXL-es pizzát, és mégse hízik. Igen. Valószínűleg nem rendelkezik ezzel a génnel. Nagyon szépen köszönjük. Köszönjük. Ez az eszencia nem az éhségérzetet blokkolja, mert enni nagyon szeretsz, és azt ki is kötötted, hogy ez meg is maradjon neked. Ami nekem nagyon fontos, hogy természetes dologról van szó. A másik dolog az az, hogy hát az én családom az olyan, hogy abban nem lehet beilleszteni azt, hogy én fogyókúrázzak, diétázzak, salátán éljek, bármi ilyesmi. Tehát én továbbra is szeretném azt az életmódot folytatni, amit eddig. Ugyanúgy lehet enni, nem kell elfeledni a nyári fagylaltot, aminek most az időszaka jön, meg nem kell lemondani a pizzáról, meg arról, amiket szeretünk, hanem ezt be kell tartani, ezt a édes gyökér kivonatot kell használni. Címlapsztori. Gombos Edina megunta, hogy töltött galambszerű hölgyként tekintsenek rá, és le akar dobni 10 kilót. Igen. Hát mondjuk maximalista is vagyok, hogyha nem derült volna még ki, úgyhogy ez is egy cél most így előttem, mert ugye a férjem szereti a latin típusú nőket, nem itt, hanem itt. Mi lesz a 10 kiló pluszra? Hát már alig van. Köszönöm, de kedves. Miért nem mondja azt, hogy tök jól nézek ki? De szépen Igen, működik ez. Jól néz ki. Szóval, hogy novemberig van az nekem így célul kitűzve, de nem akarok ilyen őrült dolgokat csinálni, hanem tényleg én maradok a természetes dolgoknál és az édesanyám főztjénél. Tényleg csak az fér bele, hogy egy magyar kutatást én most kipróbálok, majd tényleg egri kutatók fejlesztették ki az édes gyökér növény kivonatát, ami majd így a hízásra hajlamosító géneket megállítja, és a testzsír százalékomból szépen levesz. Úgyhogy én azt mondom, hogy így a havi 1 kiló mínusz az már egy szép eredmény is, és nekem már 1-2 kiló is nagy öröm lenne, hogyha annyival kevesebb lennék, de a 10-nek még inkább fogok örülni. Hogyha valaki egyedül leszik, akkor sokkal kevesebbet fogyaszt. Ha már ketten leszünk, akkor... Hát jó, csak nem egyedül lenni jó, hanem sokan enni jó. Akkor 20%-kal több a táplálék, amit eszünk. Ehhez már csak az jön, amikor jönnek az ünnepi asztalok, és az ünnepi asztalok bőségében akár a dupláját, 3-szorosát is ehetjünk annak, mint amire alapvetően szükségünk van. Ha valaki rendszeresen figyeli a Boszorkánykonyhában Gombos Edinát, akkor már biztosan észrevette, hogy nem is kis változáson kezd szépen átmenni, mert hogy te már fogytál. Amit én észrevettem magamon, hogy a karom vékonyabb, kezd derekam lenni, és talán már a combomból is fogytam. Viszont nincs mérlegem, és nem tudom meg, nem hoztatok magatokkal, szívesen megnézném, hogy a 62 kilóban mennyi ment le. Mondjuk átestél egy kvázi génmódosításon. Nevezhetjük annak is, igen. Azóta nem vagy hízásra hajlamos, tehát ehetsz, és mégis fogysz. Tehát mindent ugyanúgy csinálhatok, ahogy eddig, egy pici mozgás belefér, és szépen
így olvadnak le rólam a kilók. És a zsír, ezen van a lényeg, hogy a zsír távozik a szervezetemből. Csak egyetlen egy dologról nem szabad elfeledkezni ezen kúra során, bevenni az édesgyökér kivonatokat mondjuk naponta többször is? Naponta 3-szor szedem. Csinos vagy, tehát neked nem kell feltétlen 10 kilótól megszabadulnod. Mi az, amiért mégis kitűzted ezt a célt? Ugye a televízió, hát ez köztudott, nagyon erősít, nagyon torzít, és hát az olyan pici lányoknak főleg előnytelen, mint amilyen én vagyok, és a nagymellőeknek. De én meg pont ugye az ellenkezőjére vágyom, hogy olyan kis madárcsont, olyan kis törékeny legyek. Úgyhogy voltam én olyan, még, és nem csak a tornász korszakomban, hanem utána is jó ideig, és aztán beköszöntött az életemben a nagy szerelem, a férjem megérkezett, és onnantól kezdve hát a boldogság egyrészt, ami hízlalt, meg hát az, hogy ő is nagyon szereti a magyar ételeket, a magyar kosztot, és rá 23 kiló ment fel, rá meg ugye ez a 10 kiló. A megdöbbentő alakváltozáshoz kell az életmódváltás is, de már rég nem kell rettegni ettől a szótól. Magától értetődően leadok 10 kilót. Nem azt jelenti, hogy az éjségtől ketté görnyedve kell addig pedáloznunk, míg össze nem esünk, ahogyan Bridget Jones, hanem azt, hogy át kell gondolnunk, hogyan és mennyi ideig akarunk élni. Annak idején a szüleim nekem még azt tanították, hogy lányom, attól fogysz, amit nem eszel meg, illetve amit lemozogsz magadról. Azóta eltelt nagyon sok idő, és látják, 2010 májusára eljutottunk odáig, hogy létezik az a szer, melytől lehet fogyni évente 3 kilót, még akkor is, hogyha nem változtatunk az életmódunkon. Mindazonáltal én arra buzdítanám önöket, hogy ne várjanak önmagára a csodára. Mert az a pirula, amit egyszer beveszünk, és onnantól kezdve büntetlenül ehetünk pacalpörköltet, somlói galuskával és zsíros kenyérrel, és még fogyunk is. Nos, ez a pirula csak a mesékben van. A valóságban a csodákhoz kellünk mi is. A TV2 naplójában Keleti Andra riportját látták. Egy nőnek meg pláne nagyon fontos, hogy ez a bizonyos jó effektus, hogyha ezt az ember abba hagyja, akkor az lesz. Könnyen visszáll a szervezetünk arra a régire, hogy mondjuk ezek a zsírok újra ott lesznek? Ha nem megy be a tápcsatornán táplálék, akkor egy fölösleges kalória nem rakódik le. Bármilyen, tehát nincs az a csodaszer a világon, amely kiküszöbölné a fölösleges kalóriákat. Másrészt viszont a testmozgás nem alapvetően azért érdekes, hogy fogyjunk, hanem számtalan más egészséges funkciója is van. Úgy gondolom, hogy ne kerülje el senkinek a figyelmét az a tény, hogy ennek a kapszulának, ennek az anyagnak, az édesgyökér kivonatának, ennek a glabridinnek kivonatának a fogyasztása, azt gondolom, hogy egy alternatíva, egy jó alternatíva. Best, number one and nothing less. Lead me to my destiny. I have waited patiently. I have vision, though I believe. I know I can count on me. So stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up for the champions. For the champions, stand